Újabb SMS-t kaptál Lillától. Szia Márk, nekem úgy tűnik, hogy sokat komolyodtál mostanában, és kevesebbet is látni a médiában, nem úgy, mint Zolát. Mi ennek az oka? Ezt csak érettem oda. Mi ennek az oka, Lilla? Hát ennek az az oka, hogy a Zoli, Zola annyira jó műsorvezető, hogy ugyebár... Igazgatói dicséret! Róvok! Azt mondja, most komolyodtam, nem komolyodtam, ez nem egy tudatos dolog, növök fel, remélhetőleg előbb-utóbb majd komoly férfi lesz belőlem. És az, hogy most a médiában mennyire szerepelek kevesebb, vagy sokat, viszont ugyanan átlagosan szerepelek a médiában, mint ahogy eddig is. Természetesen, hogyha van egy produktum, amit lehet promotálni, vagy kell promotálni, vagy szeretnék, akkor persze sokkal nagyobb intenzitással fordulok meg a mindenféle stúdiókban és műsorokban, de hát az okkal van így. Szóval most viszonylag pihi időszak van, most keresem az utam, és írom az új dalokat. Van itt egy csomó szakmai kérdés, kivel akarsz énekelni duettet, mikor lesz új lemez, illetve ki a példaképed? Ezt a kérdést mindig megkapod. Várjál, példakép, egyértelműen Jamie Cullum számomra a legnagyobb példakép. Május 31-én megyünk koncertre Bécsbe. Kaptam meglepi ajándékként a kedvesem anyukájától belépőjegyeket, és nagyon-nagyon boldog vagyok. Milyen kérdés volt, mikor lesz lemez? Igen. Remélhetőleg hamarosan én nyárra szeretnék egy lemezt összerakni, ez teljesen attól függ, hogy milyen tempóban haladok a dalok kidolgozásával, és hogy hogyan haladunk. És mi volt még? Hogy kivel énekelnék duettet? Duettet, igen. Kivel énekelnék duettet? Jamie Cullummal. Persze, de nagyon sok kolléga van, akivel szívesen. Oké. Okay. Zenélnék. Oké, okay. SMS kaptál, egy darab jeles Áginak, aki elküldte. Hello, Katten, milyen álomrandit tudnál elképzelni a barátnőddel? Mert hogy mostanság ugye neked van olyan? Igen. Ez azért nagyon nehéz kérdés. Ez mindig attól függ, hogy mit tudom én, előtte mit csináltunk, azért ismételni nem szereti az ember magát. No. Mi? Azt mondod, mármint, hogy no. Mi? Hogy? Azt mondom, no. Nagyon ül. Egyes. Na, hol van itt egy Tom? Nálam van a Tom, majd beírom magamnak, ha akarom. Igen? Várj, én beírtam. Ezt nem azt akarhatsz egyeket. Hát, hogy a neked nincs köpenyed. Te most csak hentes lehetsz ilyen köpenyben. Ja, honnan van ez a köpeny? Oké, szóval biztosan egy vacsora a kedvenc éttermében, az biztosan szerepelne a randi alatt, vagy a nap alatt, és valószínűleg valami kis jópofa aktivitást is kitalálnék, ami egyébként viszonylag brizáns, mert ki is kell találnom, mert most leszünk egy évesek, szóval valami. Ez nagyon jó kis tippet azért dobtam. Nagyon megható egyébként. Ugye? Van egy kérdés, amit nem tudom mi az. Márk, válaszol már léci, mert nem hagyják abba. Mit? Ments meg szerelem, Márk, mik a terveid nyárra? Márk, mik a terveid nyárra? Igazából tényleg az új anyag összerakással dolgozni fogok új dalokon, és ezen kívül koncertezés, természetesen van egy új zenekarom, akikkel fogunk turnézni remélhetőleg sokat, és hívnak el mindenféle helyekre, lesz ez a musical, a Szegény Gazdagok, amiben szerepelni fogok, ez is egy nagy projekt számomra. Valamint a legaktuálisabb talán azt még elmondhatom, hogy május 15-én lesz egy rendhagyó fellépés, amire mindenkit várunk sok szeretettel a Pizzás Lounge-ba. Szóval... Mi az a rendhagyó fellépés? Definiáljuk. Úgy definiálnám, hogy zongora, ének és egy kis percussion jellegű, ütőhangszeres dolog, szóval ilyen kicsit unplugged igen. Jellegű dolog. Egyébként én meg azért gyorsan elmondom a rajongóknak, hogy valaki biztos nem láthatta még, vagy hallhatta Márkot olyan fellépésen, mint amilyen én hallottam legutóbb egy rendezvényen, amikor 100 zongoristával, messze a zongoristával, ő kiállt és énekelt swing dalokat, és tök jó volt. Ez hol volt? Ott, Budapesten. És nem mindegy, hát de ott voltál. Tök mindegy, csak én nem emlékszem, hogy ez még tavaly volt, tavaly évvégén szerintem. Aha. És nekem az nagyon tetszett, tehát hogy ilyen fellépés például vidéken szokott-e lenni, vagy mikor lesz? Én nem tudom, ez számomra is viszonylag új műfajként, nem új, de az, hogy ezzel járunk fellépni, és hogy hívhatnak az emberek ezzel fellépni. Szerintem ez leginkább ilyen céges rendezvényeken érvényesülhet, meg éttermekben, ilyen kis klubokban, meg ilyen helyeken, ahol ez érdekes, ahol az emberek az ilyet szeretik. Még eddig nem voltunk vidéken ezzel, de remélhetőleg azért lesz. Utolsó kérdés SMS-ben, vitakerülő vagy-e, tehát mennyire vagy konfrontálódó, vagy szereted a konfliktust? Sokat. Rékuci. Igen, Rékuci kérdezi. Hát, kérdésedre válaszolva, ez viszonylag, én diplomatikus vagyok, de ugyanakkor megvan a saját akaratom, és amellett gyakran kiállok, és azért én is néha gerjesztem a vitákat.
De nagyon gyakran, hogyha mások vitatkoznak, és mások konfliktusait én viszonylag jól tudom. Tehát inkább akkor egy kompromisszum kész emberke vagy. Én azt hiszem, hogy azért a vitában én inkább a kompromisszum felé hajlok, és tendálok. A megoldás keresek. Ajándék szatyornak, ne nézd a fülét. Jó. Nem, a sziporkázom. Na, az van, hogy figyelj, bele kell csap... Ötös, figyelj. Kapok valamit. Jó, kaptam egy ötöst, az és okay. Az igazság, hogy a mai csetre te is kapsz egy dicsértes ötöst. Köszönöm. Mert hogy nem csak egy szimpla ötöst, akkor számoljuk már össze, hogy mi az átlag. Én nyertem mindenki, neked több egyes, ami nekem valaha lesz. Na mindegy, a lényeg az, hogy hamarosan belecsapunk a top 5-ös rovatunkba, a mai sláger listáinkba, aztán pedig megkezdjük a mai érettségi napunkat. Ugye a bizottság tagjaival, valamint a diákokkal, akik szeretnének a mai nap folyamán leérettségizni, a különböző tételekből. Már köszönöm szépen neked, mi pedig belecsapom most a top 5-be, figyeljetek. Így van.